Sziasztok! Nagy hőmérséklet van, így lehet, hogy nem látszik, hogy izzadok, de sajnos igen. És mivel a képen láthatjuk, az index képen, hogy egy mikrofont kaptam, majd lehet, hogy mutatok róla egy részletet a régi mikrofonról, az se rossz még, de már megvan vagy 3 éve, és ezt csak úgy kaptam, képzeljétek el, én adtam igazából szülinapi ajándékokat, de erre kaptam egy új mikrofont, ami írtó jól néz ki, Urage márkájú, ezt akkor kezdjük el kirakni. De mielőtt elkezdenénk, nagyon köszönöm szépen a testvéremnek, hogy ilyet kaphattam. Egy csodálatos új mikrofont. Csak szólok, most helyet fogok cserélni. Muszáj volt arrébb mennem más helyszínre, mert képzeljétek el, meleg van, és esett az eső, de nem is kicsit, szakadt, még mindig szakad az eső, meg villámlott, meg dörgés, meg minden volt, úgyhogy egy kis időt vártam. Jó, ez most nem egy ilyen live féle, de akkor is. Ezt fogjuk kirakni, már így nagyon tetszik, így a fény az eltakar, de megpróbálok nagyítani, vagy szebbíteni. Nem, a fény az ugyanúgy marad. Az Urage, ha az így van, ilyen macska kaparás féle mikrofon. Streamre 750 HD Illumination, akkor ide van írva felülre 7 darab szín van, így ebben a mikrofonban lehet beszélni, és így váltakozik a színe. 2 HD recording mód, az jó, metal components és integration pop filter. Rendben, akkor megpróbálom kibontani. Bár így egy kézzel nem fog menni, úgyhogy egy pillanat. Ezt a szépséget most lefettettem. Itt van egy ilyen kampó, nem tudom, hogy kéne ezeket kinyitni, de majd rájövök. De először az lenne a dolgom, hogy ebből a papírból szedjem szét, amit szerintem itt kéne valahol kinyitni, vagy inkább kéne hozni egy ollót és azzal végighúzni. Lehet, hogy úgy fogom megoldani. Már is hoztam egy szép zöld, fényben jobban látszik, ollót, és akkor azt kéne megcsinálnom, hogy itt közte elvágom, le is vágtam, kis időben beletellett, de meg sikerült levenni, majd ezután ezt kéne kinyitni. Addig viszont ezt visszahajtom, és majd utána megnézzük. Először kiszedem, azt nem fogjátok látni. Amúgy 2 percig tartott ez a ollózás, nyisz-nyisz. Leszettem, viszont ahogy kivágtam, másik oldalt kellett volna. Nem tudom, ez a kampózás, ez mi, amikor ez automatikusan kinyílik. Hoppá, ez mi az Isten? Hajszál. Nem tudom, hogy került ide. Szépen most kinyitom. Egy kis technikai probléma adódott, például az, hogy ez a polc nem olyan nagy, hogy pont beférjen, ha kinyitom. Szóval itt kéne valamit kitalálni, hogy legyen. Azt letettem inkább a szőnyegre, ott biztonságosabb, hogy ki tudjam szedni. Akkor nyissuk ki, és láthatunk csodálatos könyvet, amiből igazából a feladatok vannak, hogy kéne összerakni. Hasonlít a legrégebbire, bár ti egyiket se láttátok még, de ja, az ilyen rendes, mint a énekeseknek. Akkor itt az van, hogy ezt az alsó fokos lábat majd rá kell tenni, és kaptunk egy vezetéket is, ezt össze kell majd vele dugni, ezt meg kéne nézni, ez milyen, ez tán C-s, így messzebb teszem, ez tán C meghajtós, ez meg a sima USB, mint minden máshol, akkor ezt is félretegyük addig a könyvre, és akkor ez a talpa, ha ki is tudnám szedni, Magic, milyen jól néz ki, 3 talpa van, vagy 3 láb, és akkor erre valahogy majd bele kell ezt csavarni. Ha jól megnézem, ez egy csavar, csak hát ezt ti nem látjátok. És maga a mikrofon, amin van egy olyan gomb, hogy hangsávtekerő, így hangsávtekerő, szépítsük a képet, és egy mikrofon, hangosító, halkító, itt van, hogy mute, itt legfelül. Lehet, hogy nem látjátok, mert nem akar szépülni valamiért a kép, így messzebb teszem, így itt talán látni, ha beszépülne a képernyő, de most se akar. Mindegy, de itt van, hogy mute,
ezzel a tekerentyűvel tudjuk forgatni a hangot, hogy mekkora hangereje legyen. Ezzel meg nem a hangerőt, hanem hogy a gépnek milyen hangosan halljuk a mondjuk videót, a YouTube-on, vagy akármit nézel, ezzel meg tudod a hangokat állítgatni. És szerintem a beszéd. És itt van a legfontosabb, a mikrofon, ami írtó jól néz ki. Ezt most itten egybe kéne rakni az egészet. Ezt kéne valahogy betekerni. Most én forgatom, nem tudom melyik irányba kéne, de mindjárt meg is lesem. Készen lett a csodálatos mikrofon, és igazából is szint vált, amit mindjárt megmutatok. Utólag váltja a szint, hogyha ezt eltekerjük, akkor ez átvált kékre, ha hangot váltok, ha mutol, akkor zöld, és ha feljebb veszem a hangerőt, akkor kék. Igazából nagyon király, 7 szín van, zöld, valamikor kéken világít, rózsaszín, más dolgok. Szerintem csak ilyenkor váltja a szint, amikor ez fel van tekerve. Úgyhogy ez írtó jó mikrofon, mármint kinézetre, meg hogy így váltogatja a szint. Meg ezen kell a hangerőt így most jobban látni, mint a múltkor. Szóval szerintem írtó jó kis cuccos lett, amit vettek nekem. 1000 hála, köszi. Végeztünk az összerakással. Egy dolog, ha tetszett a videó, akkor köszönöm szépen, ha benyomjátok a like gombot és a feliratkozó gombot, és ne felejtsétek el bekapcsolni a csengőt, azzal tisztázzátok, hogyha felteszek új videót. Viszont én mentem, további szép napot kívánok nektek!